Élt egyszer egy kis sárga kacsa. Mia-nak hívták, és sok testvére volt. De a gonosz krokodilok sok kis testvérét megették. A kis kacsa nagyon szomorú volt. Egy nap a tóparton meglátott egy krokit, akinek Jack volt a neve. Mia nagyon mérges lett egyszerre, mert nem akarta, hogy krokik kis kacsákat egyenek. Annyira pipa lett, hogy egyszer csak átváltozott egy nagy zöld krokodillá. Jack megijedt Mia-tól, de Mia ugyanolyan kedves maradt, mint korábban volt. Olyan kedves, mint Jack, aki csak ilyes volt. A két krokodil összebarátkozott, és meggyőzték a rokonokat, hogy ők is vegetáriánosok legyenek. Később aztán Mia nagyon vágyott vissza a testvéreihez, de azok nem ismerték meg. Persze nem, mert a kiskacsából egy kroki lett. Mia megértette, hogy nem jó sem csak kiskacsának, sem csak krokinak lenni, hanem sokkal jobb mind a kettőből egy kicsi. Így átváltozott egy kacsakrokivá. Mindenki megismerte, és boldogan élt élete végéig.